Miért szeretné örökbe adni a gyermekét? Labilis édesanyámmal és kisugommal nehéz körülmények között élünk. Középiskolás vagyok, jövőre érettségizem, folytatnom kell az élsportot. Ez az egyetlen lehetőségem. Vigyázz, hol lányok! Zsófi, gyere le egy kicsit! Nincs semmi bajom. Azt megkérdeztetem, hogy anyukád mit szól az örökbeadáshoz? Szégyenbe fogsz maradni, én meg segíthetnék neked. Azzal segítenél, hogyha nem piáznál folyamatosan! A felek biztosan tudják, hogy ez a dokumentum a születést követő 6 héten belül válik jogerőssé. Addig a vér szerinti anyának joga van megváltoztatni a véleményét. Na ezt most azonnal el lehet felejteni. Mert? Hát azt mondtam, hogy minimum 3 hétig pihensz. Le fogunk bukni. Napos sámát. Jól nézel ki. Színen. Annyira szép az a kis. Nem. Még van időd visszakérni.